Anjanán fia jelenik majd meg Gaya tartományban, hogy félrevezesse azokat, akik irigyek az Isten hívőknek. Report, Lord Buddha, a powerful incarnation of the personality of Godhead, appeared in the province of Gaya, Bihar, as the son of Anjana, and he preached his own conception of non-violence and deprecated even the animal sacrifices sanctioned in the Vedas. Magyarázat. Az Úr Buddha az Istenség személyiségének rendkívüli hatalommal rendelkező inkarnációja Gaya, Bihar tartományban jelent meg Anjana fiaként. Saját nézetét prédikálta az erőszakmentességről, és elítélte még a világban szentesített állatáldozatokat is. At the time when Lord Buddha appeared, the people in general were atheistic and preferred animal flesh to anything else. On the plea of Vedic sacrifice, every place was practically turned into a slaughterhouse, and animal killing was indulged in unrestrictedly. Abban az időben, amikor az Úr Buddha megjelent, az emberek ateisták voltak, és az állathúst mindennél jobban szerették. Védikus áldozatok bemutatása ürügyén gyakorlatilag mindent vágóhíddá változtattak, az állatok mészárlása korlátlanul folyt. Lord Buddha preached non-violence, taking pity on the poor animals. He preached that he did not believe in the tenets of the Vedas and stressed the adverse psychological effects incurred by animal killing. Az Úr Buddha az erőszak nélküliségről prédikált, megszámolva a szegény állatokat. Azt hirdette, hogy nem hisz a védák tanaiban, és azokat a kedvezőtlen pszichológiai hatásokat hangsúlyozta ki, amelyeket az állatok lemészárlása von maga után. Less intelligent men of the age of Kali, who had no faith in God, followed his principle, and for the time being, they were trained in moral discipline and non-violence, the preliminary steps for proceeding further on the path of God realization. A Kali korszak csekély értelemben megáldott emberei, akik nem hittek Istenben, követték nézeteit, és így az erkölcsi elvek és az erőszak nélküliség terén tettek szert tudásra, amely az első lépés Isten megvalósításának útján. He deluded the atheists because such atheists who followed his principles did not believe in God, but they kept their absolute faith in Lord Buddha, who himself was the incarnation of God. Az Úr Buddha félrevezette az ateistákat, mert azok, akik az ő elveit követték, nem hittek Istenben, de abszolút hitük volt benne, aki azonban Isten inkarnációja volt. Thus the faithless people were meant to believe in God in the form of Lord Buddha. That was the mercy of Lord Buddha. He made the faithless faithful to him. Így vette el a hitetleneket, hogy higgyenek Istenben, aki az Úr Buddhaként jelent meg. Ez volt az Úr Buddha kegye, a hitetlent benne hívővé változtatta. Omagyantamadasya vinagina shlakaya chakashvaritam janatasmai shridurema Sri Chaitanya Vishtam Trapitam Vinagupade Savai Rupatanamyam Dadanti Svapadantikam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Om Krishna This verse of Srimad Bhagavatam today, we hear the glories of Lord Buddha. A Srimad Bhagavatamnak ebből a mai versében az Úr Buddha dicsőségéről hallunk. Lord Buddha is accepted as one of the Dash avatars, or one of the 10 principal incarnations of Lord Krishna. Az Úr Buddha egyik a Dash avatároknak, vagy az Úr Krishna 10 inkarnációjának. So first of all, it is interesting to note that Lord Buddha's appearance is described in great detail here in the Srimad Bhagavatam. Először is érdekes megfigyelni, hogy az Úr Buddha megjelenéséről részletesen beszámol a Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatam was written down by Srila Vyasadeva 5,000 years ago. A Srimad Bhagavatamot 5000 évvel ezelőtt Srila Vyasadeva írta le. And Lord Buddha appeared around 1,500 years ago. És az Úr Buddha kb. 1500 évvel ezelőtt jelent meg. 2,000 years ago. 2000 évvel ezelőtt. So 5,000 years ago, it was predicted his appearance. Szóval 5000 évvel ezelőtt meg volt jósolva az ő megjelenése. And in great detail. És nagyon részletesen. Not just that there would be a personality called Lord Buddha who would appear and preach Dharma. Nem csak, hogy lesz egy személy, aki Úr Buddhának fognak hívni és meg fog jelenni, hogy prédikáljon. But the name of his mother and father are given.
De megadták az apjának és az anyjának a nevét is. Exactly which province in India he would appear. Pontosan, hogy melyik tartományban fog megjelenni Indiában. The province of Gaya, which is modern day Bihar. A tartományt, ami Gaya és azt már Biharnak hívják. And exactly what his mission would be. És hogy pontosan mi lesz a missziója. So there's a reason for this. Szóval ennek van egy oka. Prabhupada says, because this information is given there, no one can claim to be an incarnation of God unless he's specifically mentioned in the pages of Srimad Bhagavatam. Prabhupada mondja, hogy azért van ott ez az információ, hogy senki sem mondhassa magáról azt, hogy ő Isten, mert csak nem ír róla a Srimad Bhagavatam. All the principal incarnations that are mentioned in great detail, so no one can claim to be an incarnation of God unless their mission is mentioned here. Az összes fő inkarnáció fel van sorolva nagyon részletesen, szóval senki sem mondhatja magáról, hogy inkarnáció, hogyha nincs itt leírva. There's a number of reasons for this. Ennek van több oka. Specifically because in Kali Yuga so many people are claiming falsely to be incarnation of God. Főleg mert a Kali Jugában olyan sokan mondják hamisan magukról, hogy ők Isten inkarnációi. One time Prabhupada said that there's an incarnation of God in every street corner of Bombay. Egyszer azt mondta Prabhupada, hogy Bombay minden utcasarkában egy Isten inkarnáció. How many of you have been to India? Hányan voltatok Indiában? If you spend some time in India, then you'll know that it's actually a fact. There's so many people who claim that I am an incarnation of Bhagavan. Hogyha voltatok Indiában, akkor láthatjátok, hogy ez tényleg egy tény, olyan sokan mondják magukról, hogy én Bhagavan inkarnációja vagyok. But because the people are not very well educated or well versed in the science of God consciousness, these people are accepted as incarnations. De mivel az emberek nem nagyon tanultak, vagy nem nagyon jártasak Isten tudományában, elfogadják ezeket a személyeket Isten inkarnációiként. The cheaters are accepted and worshipped as God. Elfogadják a csalókat, és úgy imádják őket, Now mint there's a Isten. problem with this. És ezzel van egy probléma. Because the Ishopanishad states that there's one result which is obtained by worshipping what is supreme, but there's another result which is obtained by worshipping what is not supreme. Az Ishopanishad leírja, hogy egy eredményt ér el az ember, hogyha a legfelsőbbet irányja, és egy másikat, hogyha nem a legfelsőbbet irányja. What is supreme or who is supreme? Mi a legfelső, vagy ki a legfelső? Krishna. Ishvara Parama Krishna Satchidananda Vigraha Anadir Adir Govinda Sarva Karanakana. He is the Ishvara Parama. He is the supreme controller. Ő a legfelsőbb irányító Krishna. Satchidananda Vigraha. He possesses a form or a body which is eternal, full of knowledge and bliss. Formája örökkévaló és tudással és gyönyörrel teljes. And he is the cause of all causes. És ő minden ok oka. So by worshipping that Ishvara Parama, that supreme personality of God, something very marvelous happens. Ha valaki az Istenség legfelsőbb személyiségét imádja, akkor nagyon csodálatos dolog történik. One's love for Krishna, one's love for God is awoken. And by that, one goes back to the spiritual world to live an eternal life full of bliss and knowledge. A szeretete Krishna vagy Isten iránt felébred és visszamegy Istenhez, a lelki világban, ahol egy örökkévaló gyönyörrel és tudással teli életet él. But Ishopanishad said there's another result obtained by worshipping what is not supreme. Az Ishopanishad azt mondja, hogy valami más eredményt kapunk, hogyha nem a legfelsőbb. And that is that you stay in this material world. Ez az, hogy az anyagi világban maradsz. Just like there are persons who worship great personalities like demigods, like Brahma and Shiva and Indra. Vannak, akik ilyen nagy személyiségeket imádnak, félisteneket. So what is the result of their worship? Mi az ő imádatuk eredménye? Bhagavad Gita describes they go to the planet where that personality resides. A Bhagavad Gita leírja, hogy arra a bolygóra mennek, ahol az a személy lakik. At the moment of death, they go to that planet where that deva is residing. A halál pillanatában arra a bolygóra kerülnek, ahol ez a déva lakik. Those who worship the ancestors, they go to Pitriloka, the planet of the ancestors. Those who worship ghosts and spirits, they go to live with ghosts and spirits. Those who worship devas, they go to live with devas. But Krishna says, those who worship me, they come to live with me. Krishna magyarázza, hogy akik az ősatyákat imádják, azok a Pitrilókára kerülnek, és akik a szellemeket imádják, azok hozzájuk mennek, és akik a dévákat, azok hozzájuk, de akik engem imádnak, azok hozzám jönnek. So then what would be the result of worshipping a false incarnation of God? Szóval akkor mi az eredménye annak, hogyha valaki egy hamis Isten inkarnációt imád? That Prabhupada describes in a purport in Ishopanishad. Prabhupada leírja az Ishopanishad magyarázatában. That these rascals who claim themselves to be incarnations of God, they go to hell and their followers go with them. Azt mondja Prabhupada, hogy azok az emberek, akik Isten inkarnációjának tekintik magukat, ők a pokolba mennek, és az ő követőik velük tartanak. So this is the result of worshipping that which is supreme and that which is not supreme. Ez az eredménye annak, hogyha a legfelsőbbet imádjuk, vagy valakit, aki nem a legfelső. So unfortunately, there's so many pseudo-incarnations of God. Sajnos olyan sok állinkarnációja van Istennek. And so many people are interested in them.
És olyan sokan érdeklődnek irántuk. Just like Sly Baba. Sly Baba. Anyway, he's claiming himself to be an incarnation of Krishna. Ő azt mondja magáról, hogy Isten inkarnációja. So he has more followers than those who are devotees of Krishna. Neki több követője van, mint azoknak, akik bakták, Krishna bakták. Sai Baba, he's very popular throughout. If we are just come from South Africa. So in South Africa, it's the largest Hindu community outside of India. Szóval Sai Baba nagyon népszerű, és Dél-Afrikában ott van egy nagy hindu közösség, a legnagyobb Indián kívül. And you know, we have maybe 300 or 400 devotees, maybe our congregation up to 2,000. Körülbelül 300-400 bakta van ott, és a kongregáción 2000 tagból áll. But Sai Baba has tens of thousands of followers. És Sai Babának több tízezer követője van. So this is the problem, that people are deviated from understanding the absolute truth. Szóval ez a probléma, hogy az emberek el vannak térítve az abszolút igazság megértésétől. Prabhupada once said there was a man, he learned to bark like a dog. Prabhupada mondta, hogy egyszer volt egy ember, aki megtanult úgy ugatni, mint egy kutya. He was so expert at barking like a dog, you couldn't distinguish if it was a real dog or not. Annyira jól tudott ugatni, hogy nem lehetett megkülönböztetni, hogy egy igazi kutya ugat vagy. So people were actually coming and paying. They were paying good money to see him bark woo, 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 like a dog. Oh, God, give us 10 rupees. Az emberek jöttek és fizettek neki, hogy hallják, hogy ugat, mint egy kutya. There's so many dogs barking everywhere in the street that people wanted to pay to see this man bark. Olyan sok kutya ugat mindenhol az utcákon, de az emberek fizettek, hogy lássák ezt az embert. They wanted to see the fake dog bark. Akarták látni, hogy a hamis kutya ugat. So Prabhupada said in the same way in Kali Yuga, everyone is interested in seeing the fake incarnations of God, but very few people are interested in coming to the temple and seeing the real God. Dayanitai Vijay Gauranga, Radhesha. Mondta a Prabhupád, hogy manapság nagyon sokan érdeklődnek az iránt, hogy hamis isteneket lássanak, de nagyon kevesen az iránt, hogy eljönnek a templomba és lássák Dayanitai Vijay Gaurangát és Radheshámat. So, but for those who are sincere in knowing actually what is God, then a certain criteria has to be established. Azok, akik őszinték és akarják igazán látni Istent, egy bizonyos kritériumot kell megalapítani. Just like nowadays, there's so many products on the market, but many times they say this is the original product, right? The original Levi jeans. Mint hogy annyi termék van manapság a piacon, de van, hogy ez az eredeti termék, ez az eredeti Levi farmer. Because there's so much imitation going on, and they say, well, no, this is the original. This is what it was, you know, back in the 30s, or the original jeans, or the original drink, or the original product, the original food. De olyan sok imitáció van, szóval kell, hogy ez az eredeti dolog, ez volt az eredeti farmer, az eredeti étel, az eredeti mindenben. Because that which is the imitation can never really compare to what the original thing was. Mert ami az imitáció, sosem lehet olyan, mint amilyen az eredeti volt. So many people, they look for the original, they're not satisfied with the imitation. Szóval nagyon sokan az eredetit keresik, nem szeretik a másolatot, vagy az utánzatot. Similarly, there are sincere seekers of the absolute truth. They're not satisfied with some imitation barking dog. Szóval hasonló módon vannak olyanok, akik őszintén kutatnak az abszolút igazság után, és nem elégednek meg egy ugató kutyán. So they want to know how to find, how to distinguish what is the real personality of God. Akarják tudni, hogy hogyan lehet megérteni, hogy ki valóban az Istenség személyisége. So that criteria is established in the pages of Srimad Bhagavatam. Ennek a feltételét a Srimad Bhagavatam oldalain találjuk. This is the law of the land, Srimad Bhagavatam. Ez a törvénykönyv, a Srimad Bhagavatam. So you will know who is a real incarnation if his name and his parents and where he's taking birth and what his mission is. If it's listed in the Srimad Bhagavatam, then this is incarnation. So where is Sai Baba? Annak fogjuk tudni, ki egy igazi inkarnáció, hogyha lehet a Srimad Bhagavatamban a szüleinek a neve, hogy hol született meg és mi a missziója. This chapter is entitled Krishna is the source of all incarnations. Ennek a fejezetnek az a címe, hogy Krishna minden inkarnáció forrása. There are 44 verses in this chapter. És 44 vers van ebben a fejezetben. So many incarnations are listed, but I don't know. I've read this chapter several times. In the 44 verses, I don't know which number describes Sai Baba. Már sokszor elolvastam ezt a fejezetet, de nem találtam meg, hogy a 44 vers közül melyik írja el Sai Babát. So he cannot be accepted. Szóval nem lehet elfogadni. No one can be accepted unless they're given in detail here. Senki sem lehet elfogadni, hogyha nincs részletes leírás a dolgok. Where's Lord Chaitanya? Hol van az Úr Chaitanya? Uh-oh, there's 44 verses. Where's Lord Chaitanya? 44 vers van, hol az Úr Chaitanya? But he's hidden incarnation, Jana Avatar.
Ő egy rejtett inkarnáció You have to csanálva. look in between the lines there to find A sorok között kell nézni, hogy őt megtaláljuk. it. He doesn't appear directly as an incarnation. He appears indirectly as a devotee. Nem közvetlenül jelenik meg, mint egy inkarnáció, hanem közvetetten, mint egy bakta. So Guru Shastra Sadhu, the Shastra is not describing him directly in this particular chapter, but to the Guru and to the sadhus, to the previous acharyas or previous spiritual masters, we can understand through his symptoms he is accepted as the Supreme Personality. Szóval itt nem írja a sászra, de a gurutól és a szadutól megérthetjük, hogy a szimptomai alapján el tudjuk őt fogadni, mint az Isten But csilekvő. actually he's described a little bit later on in the 11th canto of Srimad Bhagavatam. Kicsit később a 11. ének leírja őt. Krishna Varnantusha Krishnam Shangopangasha Parshadam Yagnai Sankirtan Jantihi Sumedasa. That same Krishna who appeared as Sham, Ugyanaz a Krishna, aki megjelent Sjámot he's now volt, appeared in the Kali Yuga as Gauranga Mahaprabhu. és megjelent a Kali Jugában, mint Chaitanya Gauranga Mahaprabhu. Mahaprabhu. He's always surrounded by his associates who are always chanting the holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Mindig körülveszik a társai, és mindig énekli a szemnevet. So in that way, Chaitanya Mahaprabhu was also described in Srimad Bhagavatam. Also other scriptures as well, Mahabharata, there's different references to his appearance. Szóval így leírja Chaitanya Mahaprabhut is, a Srimad Bhagavatam is, más írásokban, a Mahabharatán is vannak ráutalások. Anyway, today we're discussing Lord Buddha. De ma az Úr Buddháról There's beszélünk. actually two Buddhas described in the Srimad Bhagavatam. Igazából a Srimad Bhagavatam két Buddháról beszél. Because Buddha always appears in the Kali Yuga. A Buddha mindig a Kali Jugában jelenik meg. There's another reference to another Buddha in Srimad Bhagavatam who appeared in another Kali Yuga. Van egy utalás a Srimad Bhagavatamban egy másik Buddhára, aki egy másik Kali Jugában jelent And meg. we're talking about the Buddha who has appeared in this particular Kali Yuga. Most mi arról a Buddháról beszélünk, aki ebben a Kali korban jelent meg. So he's an avatar. Szóval egy avatár. Avatar means one who descends from the spiritual world with a particular purpose. Avatár azt jelenti, hogy aki alászáll a lelki világban, But egy he's bizonyos célral. Shaktavasha avatar. Ő egy saktyavis avatár. That means that he's a Jivatma. Ami azt jelenti, hogy ő egy zsivátma, He's a living entity ő egy élőlény, who is especially empowered by Krishna. akit Krishna különlegesen He is felhatalmazott. not Vishnu avatar Ő nem egy Vishnu avatár, or a personal expansion of Krishna. vagy Krishna személyes kiterjedése. Like we were discussing yesterday, Lord Ramachandra. Mint ahogy tegnap beszéltünk az Úr He's Rámachandráról. Vishnu avatar, Leela avatar. Egy Vishnu avatár, egy Lila Different avatár, types of avatars. különböző avatárok So vannak. Shaktavasha avatar is a living entity who's particularly empowered by Krishna to fulfill a particular mission. Saktyavis avatár egy élőlény, akit Krishna különlegesen felhatalmaz, hogy végrehajtson egy bizonyos missziót. Just like the government is the ultimate authority in the land, Mint ahogy a kormány a végső autoritás az országban. but the government is very large, so they may invest a particular person with their power, like a judge. De a kormány nagyon nagy, szóval lehet, hogy valakit felhatalmaznak, hogy legyen bíró. A judge actually represents the entire government. When a judge says something, it's as if the whole government is speaking. Hogyha a bíró fel van hatalmazva, amikor ő mond valamit, az olyan, mintha az egész kormány mondaná. When you go to court and a judge decides something, then that's it. You can't, maybe you can appeal it once or twice, but it's as if the whole government has either freed you or condemned you. Hogyha elmész a bíróságra és ott megmondják a döntést, akkor lehet, hogy egyszer-kétszer lehet fellebezni, de igazából olyan, mintha az egész kormány elítélt volna téged. So in the same way, the supreme authority, which is God, Krishna, sometimes he empowers a particular living entity to represent him. Szóval ugyanígy a legfelsőbb autoritás Krishna néha felhatalmaz egy bizonyos élőlényt, hogy képviselje őt. So we see that that living entity does things which an ordinary jivatma or living entity cannot do, because obviously we're limited as tiny parts and parcels of Krishna. Ez a jivatma olyan dolgokat csinál, amiket más közösséges élőlények nem tudnának. Mert eredetileg Krishna szerves részei vagyunk. Sri Sri Gauranitai ki. Just like Narada Muni, sometimes he is invested by the power of Krishna, so sometimes he's called Bhagavan Narada. Mint Narada Muni, fel van hatalmazva Krishna energiájával, és néha úgy hívják, hogy Bhagavan Narada. He does things that ordinary living entities, or even superordinary, super extraordinary living entities can't do. He does things that only God can do. Olyan dolgokat csinál, amiket közösséges élőlények, vagy nem közösséges, hanem nagyon-nagyon különleges élőlények, rendkívül élőlények sem csinálnak meg. So that is Shaktavasha Csak avatar. Isten, szóval ez egy Saktyavis avatár. So Prabhupada describes his particular mission, especially Buddha's mission was to
introduced the concept of ahimsa, non-violence. Szóval Prabhupád itt leírja, hogy mi a misszió, Buddhának a missziója az volt, hogy bevezessen az ahimszát, az erőszak nélküliséget. At the time of Lord Buddha's appearance on this planet, people were misusing various sections of the Vedas. Amikor az Úr Buddha megjelent ezen a bolygón, akkor az emberek a Védák különböző részeit rosszul Especially those passages of the Vedas which allow for animal sacrifice or killing animals. Főleg azokat az állításait a Védáknak, amelyek engedélyezik az állat. There is allowance for killing animals in Vedic scriptures. Megölését igazából van erre engedély a védikus írásokban. This is called Ashvamedha. Ashvamedha means that you kill a horse or a cow. Ezt úgy hívják, hogy Ashvamedha, ami azt jelenti, hogy megölhetsz egy lovat vagy egy tehenet. But particularly for the purpose of yajna. De kifejezetten a yajna céljából. The horse or the cow was taken before the sacrificial fire. A lovat vagy a tehenet oda vitték az áldozati tűz elé. And the qualified brahmanas, they would chant specific mantras. És a képzett brahmanák bizonyos mantrákat vibráltak. And then the cow was placed into the fire. És akkor a tehenet bevitték a tűzbe. Oh, the cow! But no, he was placed into the fire, and because of the purity of the mantras the brahmanas were chanting, he emerged as a human being. Azért, mert amikor ben volt a tűzben, a mantrák erejétől, amit a brahmanák mondtak, úgy jött ki, mint egy emberi lény. He went into the sacrifice as a dumb animal. I mean, with all respect to Gomata, still it's a lower species of life. It's a stupid animal. So the cow horse is put into the fire, but by the power of the Brahman's mantra, he comes out chanting Vedic mantras. Om Tat Sat. Úgy lett be, mint egy ostoba állat, minden tisztelet Gómatának, de végül is az egy alacsonyabb rendű faj. Szóval úgy ment be, és úgy jött ki, mint egy brahman, aki mantrákat vibrál. Now there was a reason for that. Szóval ennek volt egy oka. There was a very simple reason, simply to show the potency and the purity of the Brahman as present at the sacrifice. That's the only reason they did that. Az egyetlen oka, amire ezt csinálták, az volt, hogy megmutassák az ott lévő brahmanák tisztaságát és erejét. Before the sacrifice would begin, the Brahmana would show his tejas or his purity, his power, by sacrificing an animal. The animal would come out as a human being and sit down and help him do the yajna. Az áldozat előtt a brahmana megmutatta az erejét azáltal, hogy bevitt egy tehenet a tűzbe, és úgy jött ki, mint egy emberi lény, és utána csinálta a yajnát. Segített neki ebben. Because if the yajna was not performed by a qualified Brahmana, then it would not be effective, it wouldn't work. So just to show, oh yes, I'm qualified Brahmana, here's one horse. Come sit down and help me pour the ghee. Csak hogy megmutassa, hogy egy képesített brahmana fogott egy lovat, bevitte a tűzbe, hozzá mantrákat, hirdette, hogy ide segíts nekem önteni a ghét. So that's why animal sacrifice was allowed. It was allowed under very specific, controlled circumstances. Ezért volt engedélyezve az áldozat nagyon meghatározott, szabályozott körülmények között. But now in Kali Yuga it's forbidden because even the Brahmanas don't have that power, that potency. De most a Kali Jugában tilos, mert a brahmanáknak sincs ilyen erejük már. Asvamedam gavallabam sanyasam palapaitrikam devarena satopatim kalopancha vivarjayat. Stated in the Shastra that in the age of Kali, 5 things are forbidden. A Sászra azt mondja, hogy a Kali korban 5 dolog tiltott. Asvamedam gavallabam, you can't do any more animal sacrifices. Nem lehet több áldozatot csinálni. Sanyasam palapaitrikam, that sannyas is forbidden in this age. Be van tiltva a szanyász ebben a korban. And devarena satopatim, offering flesh to the forefathers and also begetting children in the wife of your brother. Nem lehet húst ajánlani az ősetyáknak, és nem lehet a testvér feleségének gyermeket nemzeni. These things are all forbidden. Ezek a dolgok mind be vannak tiltva. So someone would say, well, if sannyas is forbidden, then ISKCON has sannyasis. Valaki mondhatja, hogy hát, hogyha tilos a szanyász, akkor az ISKCON-ban vannak szanyászok. Two ways to understand this. Ezt kétféleképpen lehet megérteni. First of all is that it specifically refers to Mayavad sannyas. Először is ez kifejezetten a Mayavad szanyászra vonatkozik. Actually, the Tridandi sannyasi, that is encouraged. Igazából a Tridandi szanyász az bátorítva van. But even that is not for the general class of men. De még az sem az emberek általános tömegének van. Because so much training is required to take sannyas, to actually renounce this world and fully take up devotional service to the Lord. That is not for the common man. De nagyon sok tréning kell az, hogy valaki teljesen lemondjon erről a világról, az nem közönséges embernek való. Anyway, these 5 things are forbidden. Tehát ez az 5 dolog tilos. Including killing animals for the purpose of sacrifice. Beleértve az, hogy megölni állatokat az áldozat érdekében. But unfortunately, the people of that time of Lord Buddha, they were using that injunction
as an excuse to kill animals for eating. És sajnos az Úr Buddha idejében az emberek ezt használták ürügyként arra, hogy állatokat egyenek. In other words, they were misusing the scriptures, they were misquoting the scriptures. Vagyis rosszul használták az írásokat, rosszul idézték őket. For the purpose of sense gratification. Az érzék kielégítésért. This is the worst thing. Ez a legrosszabb dolog. To use religion, which is meant for liberation, for the purpose of sense gratification. This is the greatest hypocrisy. A legnagyobb képmutatás arra használni a Szentírás, hogy érzékkielégítést kapjunk, ami pedig arra van, hogy felszabaduljunk. Religion is meant for liberation from this world. Ultimately, liberation is meant for reuniting with God. A vallás célja az, hogy felszabaduljunk, és végső soron az, hogy újra kapcsolatba kerüljünk Istennel. But if one takes those sacred teachings, which are meant for that purpose, and twists them to use them for just the opposite, for sense gratification, that is the greatest heresy, the greatest hypocrisy. De hogyha valaki ezeket a szentírásokat kicsavarja a szavait és érzékkielégítésre használja, ez a legnagyobb gazemberség, a legnagyobb képmutatás. And we see that is happening very much in our modern times. People are taking religious teachings and twisting them for the purpose of sense gratification. És látjuk, hogy ez nagyon sokszor történik manapság, hogy az emberek az írásoknak a szavait kifacsarják, kitekerítés, ezt használják érzékkielégítésre. So, an example, just like in the Bhagavad Gita, Krishna says, one should not eat too much or one should not eat too little. Például Krishna mondja a Bhagavad Gitában, hogy az ember ne egyen túl sokat és ne egyen túl keveset. So you can misuse that. Ezt lehet rosszul You használni. can interpret that for your own sense gratification. Lehet ezt a saját érzékkielégítésedre magyarázni. You can overeat prasadam. Lehet túl sokat enni prasádamból. Prasadam we should take to our full satisfaction, but we shouldn't overeat just to simply satisfy our tongue. Prasádammal lehet sokat enni, de nem szabad csak azért sokat enni, hogy kielégítsük a nyelvünket. So someone, your temple president may say, Prabhu, you're eating too much prasadam, you're getting too fat, you're sleeping too much, you're not doing service. Szóval a templom prezident is mondja, hogy te túl sok prasádamot eszel, Prabhu, túl kövér vagy és túl sokat alszol és nem csinálsz So that szolgálatot. devotee very intelligently he replies, but you don't know, temple president, in Bhagavad Gita, Krishna says one shouldn't eat too little. De mondja, hát te nem tudod, templom prezident, hogy azt mondja a Bhagavad Gita, hogy nem szabad túl keveset enni. Don't you know the Shastras, Prabhu? Krishna says that a yogi is one who does not eat too little. De Krishna mondja, hogy nem tudod a sásztrát, hogy egy jogi az, aki nem eszik túl keveset. Yes, Krishna does say that, but that person is twisting that injunction for his own sense gratification. This is one example. Krishna mondja ezt, de ez a személy kicsavarja a szavakat a saját érzékkielégítésére, szóval ez egy példa. For example, another example in Christianity, they say that, the Christians say that Jesus said, no man comes but to the Father but from me. I am the truth and the light, or whatever. And, you know, no one comes to the Father but through me. Mondják a keresztények, The way, the truth, and the light. senki sem érheti el az Atyát, csak rajtam keresztül én vagyok az út, a fény. So therefore they say that no other religion is bona fide except Christianity, because Jesus said no one comes to the Father but through him. És azért azt mondják, hogy semmilyen más vallás sem igaz, mert azt mondta Jézus, hogy senki sem mehet az Atyához, csak rajtam el. But they fail to point out that if you read the original Hebrew, that it was spoken, the original text, it's spoken in present tense. De hogyha olvassa az ember az eredeti héber szöveget, akkor ez jelen időben van. One can speak in past tense, one can speak in present tense, or one can speak in future tense. Lehet beszélni múlt időben, jelen időben és jövő időben. I did this. Ezt csináltam. I am doing this. Ezt csinálom. I will do this. Ezt fogom csinálni. You see? Past, present, and future. Múlt, jelen és jövő. Got it? So Jesus, when he spoke, he was not speaking in past tense. He was not even speaking in future tense. He was speaking in present tense. At this particular time, no one comes to the Father but through me, Lord Jesus Christ. Jézus abban az időben nem múltban beszélt, és nem is a jövőben, hanem jelen időben mondta, hogy ebben az időben senki sem mehet az Istenhez, csak rajta mehet. So the injunction is there, the religious injunction is there, but it's not being quoted properly. Szóval ott van az írásos parancsolat, de nem megfelelően idézni. Someone is using it for his own selfish motivation. Valaki a saját önző motivációjára használja. We accept that no one can go to the Father except through the Lord's representative. Mi elfogadjuk, hogy senki sem mehet az Atyához, csak az Úr képviselőjére. One can't go to God directly. Nem lehet közvetlenül menni. Even Krishna says, one who says is my devotee, he's not my devotee. One who says he's the devotee of my devotee, he's my devotee. Krishna maga is mondja, hogy aki azt mondja, hogy az én baktám, az nem az én baktám, de aki azt mondja, hogy a baktám baktája, az az én baktám. Krishna is the absolute truth. Krishna az abszolút igazság. So tad vidi pradipatena pariprashana sevaya upadekshanti tegina. Krishna says, just try to approach the truth
By approaching a bona fide spiritual master, inquire from him, render service to him. The self-realized souls can give you knowledge because they've seen the truth. Krishna mondja, hogy ha próbálod megérteni az abszolút igazságot, akkor fordulj egy lelki tanítómesterhez, kérdezz tőle, szolgál őt, mert ő fogja tudni neked adni az igazságot. So that principle holds true in all spiritual traditions. Szóval ez az elv, ez érvényes minden lelki hagyományban. So Jesus was right when he said, no man comes to the Father but through me. But he was speaking present tense. But they utilized that, they quoted in the wrong way to achieve their selfish ambitions. Jézus igazat mondott, de a jelen időben beszélt, amikor azt mondta, hogy az atyához csak rajtam át lehet menni, de ezt rosszul idézi. So this does the greatest damage to religion. Ezt teszi a legnagyobb kárt a vallásban. When the injunctions which are meant for liberation, developing prema bhakti, are twisted in such a way that they are used for bondage. Amikor a parancsolatokat, amik azt a célt szolgálják, hogy valaki kifejlessze a préma bhaktit, arra használják, hogy lekössék magukat. So that's why Buddha appeared. Ezért jelent meg Buddha. To preach against this principle of misusing the scriptures. Basically, that's the ultimate, the underlying theme of his incarnation, is to preach against this principle of misusing the shastras. Ez a végső vagy alapvető oka annak, hogy ő megjelent, hogy az ellen az elven prédikálni, hogy valaki rosszul használja a sászrákat. Because who gives the shastra? Mert ki adja a sászrát? Dharantu sakshat bhagavat manitam. Real religion can only be given by God himself. Valódi vallás csak maga Isten adhat. And it's one of the three principal reasons that Krishna appears in this world. És ez egyik a három fő oknak, amiért Krishna megjelenik ebben a világban. Paritranaya sadhanam, to protect his devotees, to annihilate the demons, and to re-establish the principles of dharma or religion. Hogy megvédje a baktákat, megsemmisítse a démonokat, és újra megalapítsa a vallás elvét. So dharma, religion, shastra is given by Krishna to achieve Krishna, a very sacred thing. We should never underestimate the potency, the sanctity of shastra. A vallást, a sászrát Krishna adja, és sohasem szabad alábecsülnünk a sászrának a potenciáját. That's why in some temples in India you actually see the shastras also on the altar. Ezért lehet látni néhány indiai templomban, hogy a sászrát felrakják az oltárra. In some temples I've seen they actually do puja to the shastras. Néhány templomban láttam, hogy púzsát csinálnak a sászrának. Because it's not different than Krishna. Mert nem különbözik Krishnától. Namachintamani Krishna's Chaitanya Rasa Vigraha, the name, the fame, the form, the paraphernalia, the pastimes of Krishna, they're all Krishna. Krishna, az ő neve, a formája, a kellékei, a kezdelései, ők mind maga Krishna. So to blaspheme the scriptures is an offense. Szóval gyalázni az írásokat But sértés. it's just as offensive to interpret the scriptures for one's own personal sense gratification. De ugyanolyan sértés félre magyarázni az írásokat a saját érzékielégítésükre. So therefore a whole incarnation of God comes down to this world simply to set the thing. És ezért van külön egy inkarnációja Krishnának, aki eljön a földre, hogy ezt itt rendet csináljon ezzel The kapcsolatban. quotation is there, you may sacrifice animals. Ott van az idézet, lehet állatokat áldozni. But for the purpose of showing the purity of the Brahman, De azért, hogy megmutassuk a Brahmana not for tisztaságát, anything else. semmi másért. So they were misusing that, and they were saying, yes, it says here in the Shastra one can kill animals, slaughterhouses for it. Azt mondja a sászra, hogy lehet állatokat ölni, szóval lehetnek vágóidak. So therefore one of the principal purposes, another purpose of Buddha's appearance was to stop this nonsense of animal slaughter. Szóval egy másik oka a Buddha megjelenésének az volt, hogy megállítsa ezt az állatmészállást. Because one who kills the animals for his sustenance, for his food, he's called Atmahana. Mert azt a személyt, aki azért öli meg az állatot, hogy az táplálékul szolgál neki, őt úgy hívják, hogy átmahana. One who eats meat is a killer of the soul. Aki húst teszik, az a lélek gyilkosa. Wait a minute, that's contradictory. Ez ellentmondásos. That one who kills an animal is a killer of the soul. Aki egy állatot megöl, az a lélek gyilkosa. Krishna says in Bhagavad Gita that the soul can't be killed. Krishna azt mondja a Bhagavad Gita, hogy a lelket nem lehet megölni. Najayate mriyate bhakadachinayam bhutva bhavita vanabuya. For the soul is never birth nor death. Having once been, does he ever cease to be? He's unborn, undying, primeval. He is not slain when the body is slain. A lélek nem ismer sem születést, sem halált, ha már létezett többé, meg nem szünet, és ha testet meg is ölik, ő meg nem ölhető. And Krishna also says in Bhagavad Gita, the soul cannot be cut by any weapon, it cannot be withered by the wind, dried by the sun. Krishna azt is mondja a Bhagavad Gita-ban, hogy fegyverrel nem lehet megvágni, szél nem szállíthatja, a tűz nem égetheti. So how is an animal killer a killer of the soul? How can that person kill the soul? Hogyan lehet, hogy egy állatgyilkos megöli a lelket? It doesn't mean that though.
Ez nem azt jelenti. What it means is the animal killer, he kills his own soul. Ez azt jelenti, hogy az állatgyilkos a saját lelkét öli meg. By killing the animal, he kills his own soul. Azáltal, hogy megöli az állatot, a saját lelkét öli meg. In the sense that he kills his opportunity for self-realization. Abban az értelemben, hogy elpusztítja a lehetőségét az önmegvalósításra. One who engages in meeting, he can never realize the absolute truth. Aki húsevéssel foglalkozik, a sosem értheti meg az abszolút He kills his igazságot. chances for understanding the absolute truth. Megöli az esélyt megérteni az abszolút Because igazságot. without Krishna consciousness, life is like death, Mert Krishna tudat nélkül az élet olyan, mint a halál. isn't it? Life without Krishna consciousness, it's lifeless. Krishna tudat nélkül az élet élettelenség. Real life is devotional service to the Lord. A valódi élet az Úrod adó szolgálata. And all other forms of living are only a pretense of existence. És minden más életforma igazából csak egy Like színlelés. in death, one is not conscious. Mint a halálnál az ember nem tudatos. Death is symptomized by being totally, completely unconscious. A halálnak az a jellemzője, hogy az ember teljesen tudattalan. The symptom of a living body and a dead body, the dead body has no consciousness. Ez a különbség az élő és a halott test között, hogy a halott testben nincsen So one tudat. is not engaged in devotional service. Actually, he's not conscious, only conscious of dead matter. Aki nem végez odaadó szolgálatot, az igazából nem tudatos, csak a halott anyagról. Real life begins when we start chanting. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Az igazi élet akkor kezdődik, amikor elkezdjük énekelni. They're devoid of any symptoms of real life, Krishna consciousness. Szóval nem jellemzi őket semmilyen szimptomája a valódi életnek, So a Krishna killer of the tudatnak. soul means that you kill your chances for understanding the Supreme Soul, Krishna. A lélekgyilkos azt jelenti, hogy megöli az ember az esélyét megérteni a legfelsőbb lelket, That Krishna. is the meaning of Atmahana. So Ezt jelenti, hogy átmahana. Buddha stressed these things, ahimsa, Buddha ezeket hangsúlyozta, az ahimsa, non-violence. Don't have pity on the poor animals. erőszak nélküliséget, hogy érezzünk szánalmat az állatok iránt. If you pinch yourself, everyone pinch yourself. Mindenki csípje meg magát, Ow! You're pinching yourself hard enough. nem elég erősen csíped magát. It hurts. Fáj, igaz? So similarly, if you pinch the animal, it goes Ugyanígy, ha hee-haw. megcsípsz egy állatot, ő is így csinál. It's experiencing some pain. Valamilyen fájdalmat fejez ki. So do unto others as you would have them do unto you. Tapasztalsz, arról csinálj másokkal, amilyet akarnának, úgy It's tegyen a velük, hogy religious intention. akarod, hogy mások tegyenek veled, ez Just egy as vallásos you don't parancsol. want pain caused to you, so everyone is thinking in the same way. Ha nem akarod, hogy neked fájdalmat okozzanak, akkor mindenki ugyanígy I don't want gondolkodik. any pain. Én nem akarok fájdalmat. Do you want any pain? Te akarsz fájdalmat? Do you want any pain? Te akarsz? So this is the principle of civilized life, to respect the life of others, the desires of others. Élet elve, hogy tiszteletbe tartjuk mások vágyait. So this is one of the thrust of Buddha's teachings, ahimsa. Szóval ez az a lényege a buddhista tanításoknak, az ahimsa. His religion more or less was based on emphasizing moral principles. Az ő vallása többé-kevésbé azon alapult, hogy az erkölcsi elveket hangsúlyozza. Just like in Christianity, there's a strong emphasis on being good. Mint a kereszténységben nagy hangsúlyt fektetnek arra, hogy valaki jó Don't legyen. lie, don't steal, don't covet your neighbor's wife. Ne hazudj, ne lopjál, ne vedd el a szomszéd feleségét. So such moral principles are the foundation of any bona fide religious practice. Ezek az erkölcsi elvek az alapjai minden hiteles vallási gyakorlatnak. But they are not in and of themselves the goal of religion. De önmagukban nem adják a vallás célját. What is the goal of religion? Mi a vallás célja? Savai pumsham padadharmo yato bhakti udoksaji ahaitakiya pratiyata yayat marsha prasidati. The supreme goal for all men is that by which they can attain to the unalloyed, pure devotional service to the Lord. Mindenekben az kell, hogy a célja legyen, hogy eléri az Úr vegyítetlen odaadó szolgálatát. That is the goal of religion, to awaken your love for Krishna. Ez a vallás célja, hogy felébresztjük a szeretetünket Krishna iránt. So religion that simply encourages or stresses mainly moral behavior, but does not have a complete and proper definition of God and one's relationship with God is not considered as first class as one that does. Szóval egy olyan vallás, ami csak erkölcsi elveket hangsúlyoz, és nem határozza meg a kapcsolatunkat Istennel, és az, hogy ki Isten, nem olyan magas rendű, mint az, amelyik meghatározza. Therefore, Lord Chaitanya Mahaprabhu, in his discussions with the Qazi,
He was saying that your Mohammedan religion is a temporary religion. Ezért amikor az Úr Chaitanya Kazival beszélt, akkor azt mondta, hogy a te vallásod egy ideiglenes vallás. It's only according, this religion has come about only according to time and circumstance to fulfill a particular purpose, but it's not Sanatana Dharma, it's not eternal religion. Ez a vallások az idő és a körülmények miatt jött végre, hogy hangsúlyozza a vallásos elveket, de ez nem egy Sanatana Dharma, nem egy örök vallás. In Sanatana Dharma there's also moral principles, of course, because without being moral one cannot become a devotee of God. A Sanatana Dharmában is vannak vallásos erkölcsi elvek természetesen, mert anélkül nem lehet valaki Istennek a baktája, hogy nem követ erkölcsi elveket. But Sanatana Dharma is a complete religion because above and beyond moral principles, there's Shuddhasattva, there's a definition of this supreme absolute truth, who we are and what is our relationship with Him. De a Sanatana Dharma egy teljes vallás, egy tökéletes vallás, mert meg van határozva, hogy ki az abszolút igazság, mi kik vagyunk, mi kapcsolatunk vele. It's a complete picture. Ez egy teljes kép. But these other religions, these temporary religions, they come for a particular purpose, to stop violence, De az ideiglenes vallások egy bizonyos célra jelennek meg, hogy to megállítsák az introduce a particular erőszakot, moral hogy principle, bevezessenek egy bizonyos erkölcsi elvet, or at best to give some incomplete definition of the absolute truth. vagy legjobb esetben, hogy valami tökéletlen definíciót adjanak az abszolút igazságra. But Sanatana Dharma includes all of these things together. De a Sanatana Dharmában minden együtt beletartozik. So Buddha, of course, he didn't just preach ahimsa, he also had a spiritual conception of the absolute truth, Buddha persze nem csak az ahimszát prédikált, hanem volt egy koncepciója az abszolút igazságról. which was called Shunyavadi. Egy lelki koncepció, amit úgy hívtak, hogy Nirvishesha Shunyavadi. Nirvishesha Shunyavadi means, Prabhupada, to represent Namaste Saraswati Devam, Gauravani Prajamini, Nirvishesha Shunyavadi, Pashtachadeshatayani. Prabhupada is a representative of Bhaktisiddhanta Saraswati. He is coming to the West to destroy the conception of Nirvishesha Shunyavadi, or impersonalism and voidism. Prabhupada Bhaktisiddhanta Saraswati képviselőjeként eljön a nyugati világba, hogy elpusztítsa ezt a nirvishesha és a sunyavádit, az impersonalizmust és ezt a voidizmust, az ürességet. Impersonalism means the absolute truth is without qualities, Impersonalizmus azt jelenti, hogy az abszolút igazságnak nincsenek tulajdonságai, without individuality. nincsen egyénisége. The one Brahman, absolute truth, Az egy Brahman az abszolút igazság, of which we are all that. ami mi mind vagyunk. Tat Bhavasmi, we are all that absolute truth. Mi mindez az abszolút igazság vagyunk. We are all that Brahman, that spiritual energy. Mi mindez a Brahman, ez a lelki energia vagyunk. But Buddha taught something a little different. He taught Nirvishesha Shunyavadi, he taught voidism. A Buddha voidizmus, vagy ezt az ürességet tanította, That after one becomes liberated, there's nothing. hogy a felszabadulás után semmi nincs, There's simply void. csak üresség van. Absolutely. Not even substance like Brahman, spiritual energy. Még olyan szubstancia sincs, mint a Brahman, lelki energia, There's nothing. semmi nincs. This condition state in which you are now, this is all an illusion, and the bubble of illusion, then there's nothing. Ez az állapot, amiben most vagyunk, ez egy illúzió, és amikor kipukkad az illúzió buboréka, akkor semmi sem We're lesz. only in this illusion because of our desire. Desire is a subtle form of conditioning. You become free from desire, you become free from conditioning, and nothing. Csak a vágyat miatt vagyunk ebben a helyzetben, ebben az illúzióban is, hogyha megszabadulunk a vágyaktól, akkor megszűnik ez az illúzió, és nem lesz semmi. So his perfection of life was to become desireless, Szóval számára az élet tökéletessége az, hogy legyen az ember vágyat nélküli. to become desireless. Vágyat nélküli This is called válni. nirvana. Ezt úgy hívják, hogy nirvana. Yes, one becomes happy when he gives up his material desires. Igen, boldog lesz az ember, ha feladja az anyagi vágyait. We agree that material desires are the source of distress. Egyetértünk azzal, hogy az anyagi vágyak a szenvedés forrása. But simply becoming free from distress is not the goal. De pusztán megszabadulni a szenvedéstől nem a cél. Just like becoming free from disease is not the goal of a sick man. Mint ahogy megszabadulni egy betegségtől nem a célja a beteg embernek. After becoming free from disease, he wants to engage in a healthy life. Miután megszabadult a betegségtől, egészséges életet akar élni. So in Krishna consciousness, we become free from our anarthas, we become free from our material desires, and then we take up the active devotional service to the Lord. Krishna tudatban meg akarunk szabadulni az anartáktól, az anyagi vágyaktól, és aztán elfoglalni magunkat az Úr aktív odaadó So szolgálatán. we agree a little bit with Lord Buddha, I mean partially because he's an incarnation of Krishna. Szóval részlegesen egyetértünk az Úr Buddhával, végül is a Krishna inkarnációval. He spoke truth, but it was not absolute truth.
igazat mondott, de nem abszolút igazságot. In which he described that after becoming free from the cessation of one's desires, one takes up spiritual desire and serves the Lord in his heart. Miután az ember megszabadul a vágyaktól, lelki vágyakat fejlesz ki, és az Urat szolgálja. Actually, devotees are forbidden to associate with Buddhists, just like we're forbidden to associate with Mayavadis. Igazából a baktáknak tilos társulni buddhistákkal, ugyanúgy, ahogy tilos társulni majavádikkal. Because although there are many similarities in our traditions, the ultimate goal is different. Erre már van sok hasonlóság, de a végső cél az más. But of course there are many wonderful things we can take from the life of Lord Buddha. De van sok csodálatos dolog, amit elfogadhatunk az Úr Buddha életéből. For example, his own life itself is a good example for us. Például maga az élete is egy jó példa számunkra. Buddha was born as a prince. Hercegként született meg. He wasn't born as a sadhu, he was born as a prince. Nem úgy született, mint egy szádu, hanem mint egy herceg. His father was the king of the entire part of India in which he was living. Az apja volt a király annak a részének Indiának, ahol élt. And his father had this particular desire that he didn't want his son ever to see suffering. És az volt az apjának a vágya, hogy sohasem lásson a fia szenvedést. So before the prince was born, he built a huge wall around the kingdom. Szóval mielőtt megszületett volna a fia, egy nagy falat épített a királyság körül. And anyone who was suffering within the jurisdiction of that wall, his father kicked him outside. És ha valaki szenvedett ezen a falon belül, azt az apja kidobta. So when Buddha was born, he didn't see any suffering. Szóval amikor Buddha megszületett, nem látott semmi As szenvedést. soon as someone would catch a cold or a flu, then the king would throw him out of the wall. Amint valaki megfázott, vagy influenzás lett, a király kidobta a falon kívülre. As soon as someone started crying, out the door. Amint valaki elkezdett sírni, mondta, oké, kifelé. So everywhere the little prince walked, he saw everything. Oh, it's so nice here. Bárhova is ment a kis herceg, mindenhol csak látta, Never milyen saw any szép, distress. sosem látott szenvedést. His father thought he could protect him in that way. Az apja azt gondolta, hogy így meg fogja tudni védeni. Buddha was about 17 years of age. He got, like all teenagers, he got a little curious and rebellious, a little independent. Amikor 17 éves lett, akkor még minden ilyen 10 éves, ő is egy kicsit független lett, lázadó, kíváncsi. He said, Dad, our king, my dear father, I want to go outside that. I want to see what's new on the other side. Kedves király, kedves apám, ki szeretnék menni megnézni, hogy mi van a fal másik oldalán. I said, no, you can't, it's forbidden. Apja mondta, hogy nem lehet tilos. So Buddha took a walk with his servant. Szóval Buddha elindult sétálni a They szolgájával. got to the main door, the gate that went outside the wall. Odaért a főkapuhoz, és ami kimegy a falon. He said, open the gate. Mondta, nyisd ki a kapu. The servant said, my dear Lord, your father has given instructions that no one can go beyond this. You cannot go beyond this wall. I cannot open the gate. Apád azt az utasítást adta, hogy nem mehetsz ki ezen a falon kívülre, nem nyithatom ki. So then Buddha said, I am the prince. I am ordering you, open the gate. Szóval azt mondta, én vagyok a herceg, azt parancsolom, hogy nyisd ki a kaput. So the prince opened the gate and they walked outside. A herceg kinyitotta, és kimentek. And after some distance of walking, they came across a young woman who was giving birth. Egy kis idő után láttak egy fiatal asszonyt, aki éppen szült. In those days they didn't have big hospitals. Actually, ladies would generally give birth under a tree, an auspicious tree. Nem voltak kórházak, hanem az asszonyok ilyen kedvező fák alatt szültek. What's an example of that? Mi erre példa? Lord Chaitanya. Az Úr Chaitanya. He was born under a neem tree. Ő egy nímfa alatt It's a Nimai szült, Pandit. ezért kapta a nevét. So generally ladies would give birth because it was auspicious to give under a peepal tree, a banyan tree, a neem tree, any auspicious tree. The ladies would give birth under because the shade is there and also the auspicious nature of the tree. Szóval vannak ezek a fák, a pipafa, a banyonfa, ezek mind ilyen kedvező fák, és ezek alatt nem csak hogy az árnyékokat adják, hanem kedvezőek is ott This szülnek. lady was giving birth, and of course we know that birth is one of the four principal miseries in this world. Szóval ez a hölgy éppen ott szült, és tudjuk, hogy a születés az egyik a 4 szenvedésnek az anyagi világa. We celebrate our birthday, but we forget that actually it was a birth into ignorance, a birth into illusion. It was a very painful experience. Ünnepeljük a születésnapunkat, de elfelejtjük, hogy ez igazából egy nagyon fájdalmas dolog volt, és tudatlanságba, illúzióba születtünk bele. And even from a practical point of view, Prabhupada has said, I don't know, but Prabhupada has said that generally a lady when she's giving birth, it is such a painful experience, she vows to herself, to her husband, I will never do this again. Prabhupád mondta, én nem tudom, de hallottam, Prabhupád mondta, hogy amikor egy nő szül egy gyereket, akkor ez egy annyira fájdalmas helyzet, hogy megfogadja, hogy soha többet nem fog szülni. But unfortunately, the power of the senses is more than intelligence sometimes, so De sajnos we az find érzékek ourselves in these situations again and again. néha erősebbek, mint az intelligencia, és ugyanezen a helyzetben találjuk magunkat újra és újra.
Buddha saw this whole thing taking place, he was very much shocked. What is this? Buddha látta ezt az egész dolgot, és teljesen meg volt ezen, hogy mi történik itt. So a servant said, my dear Lord, this is one of the four principal miseries of material existence. Mondta a szolgál, hogy ez az egyik a 4 fő szenvedésnek az anyagi létben. Buddha was generally a very jolly fellow. Buddha általában egy nagyon vidám figura volt. Happy-go-lucky. Happy-go-lucky? I knew I'd get you on something. Extra translator, but this happy-go-lucky. Just always very free and happy and mindig nagyon careless. szabad, boldog volt, mindig boldtalan. And just the moment he became very sober. És akkor nagyon józan lett. Started reflecting. He said, this is not what they told me it was going to be like. They told me about this. My father didn't tell me this. Elgondolkozott, mondták, nekem nem mondták, hogy ez ilyen lesz, nekem ezt nem mondta az apám. I walked a little bit further and then they came across one man who was suffering from leprosy. Kicsit tovább ment, és talált egy embert, aki leprától szenvedett. Buddha was shocked. Where are his fingers? Where is his nose? Where are his ears? Hol vannak az ujjai, hol van az óra, hol vannak a fülén? And what is the water that's coming from his eyes? Mi az a víz, ami folyik a szeméből, hogy sír a fájra az ember? The servant said, my Lord, this is disease which no one can avoid. This is the second factor to your life. Mondta a szolga, hogy ez a betegség, ami senki sem tud elkerülni, ez a második tényezője az anyagi létnek. And then Buddha Dira, he became even more sober. És akkor Buddha Dira lett még józanabb. Dehinos minyatale komanam yoganam jara tata tiyantanas bhaktir tirastatamuyanti. That the sober person, the sober sage is not bewildered by the change of body. A józan személy nem zavarja meg a test változása. To be a devotee of the Lord, one must be sober. One cannot be intoxicated with the false hope of material happiness. Ahhoz, hogy valaki bakta legyen, józannak kell lennie, nem szabad, hogy mámoros legyen az anyagi boldogság reményétől. It's like an intoxicated person. He can't understand things as they are. Egy mámoros személy nem tudja a dolgokat úgy látni, ahogy vannak. You have to be sober. Józannak kell lenni, ahhoz, hogy megértsük az In the dolgokat. ultimate sense, one cannot be intoxicated by the false promises of material existence. Mégis nem szabad az embernek mámorosnak lenni az anyagi lét hamis ígéreteitől. For Buddha, he became even more Dira, he became more sober. Oh, so this is what it's all about. Szóval Buddha még józanabb lett Dira, és azt mondta, szóval erről szól. Then he went a little farther and he came across old man. És aztán ment tovább, és akkor találkozott egy öreg emberrel. Well, said old age begins at 50. Mondta, hogy az öregkor 50-nél kezdődik. So those of us who are now in our 40s, we're beginning to understand what old age may be like. Akik most a 40-es éveikben vannak, kezdjük megérteni, hogy milyen lehet az öregkor. You can't run as fast as you used to. You can't walk as far as you used to. You can't eat as much as you used to. Nem tudsz olyan gyorsan futni, mint amilyen gyorsan futottál, nem tudsz olyan veszni, mint ahol There's nem not too much. amennyit tettél. There's not too much a young man can eat, and there's not too little an old man can eat. Prabhupád szoktam, hogy nincs valami túl sok lenni, amit egy fiatal ember meg tud enni, és nincs túl kevés, amit egy öreg ember tudna. Bhaktivinoda Thakur said, at the arrival of old age, material happiness becomes impossible. Bhaktivinoda Thakur mondta, hogy az öregkor elérkeztél, anyagi élvezet lehetetlenné válik. Because one enjoys so-called material happiness through the objects of the senses, through the senses themselves. Mert az érzéklálékat az ember magukban az érzékeken keresztül élvezi. So as one grows old, those senses are not so powerful, the body begins to deteriorate. The same desires are there, the strong desires to enjoy material life. The medium by which we enjoy those desires is no longer available to us, and therefore old age becomes very frustrating to a materialist, not a transcendentalist, but to a materialist. Az érzékek már nem olyan erősek, a vágy ott van az élvezetre, de az ember az érzékein keresztül nem tud olyan élvezetet kapni. Szóval ez nagyon nagy frusztrációt okoz a materialistának, a transzcendentalistának nem. Because generally one takes sannyas at the age of 50. Általában az ember szannyászt tesz 50 éves korában. One takes sannyas generally in old age. Általában öregkorban vesz valaki There's szannyászt. a risk involved if one takes sannyas too early. Hogyha valaki túl korán vesz szannyászt, az kockázattal jár. Of course, one can have those realizations in youth, but generally it's not the case. Persze fiatalon is lehet kapni ilyen megvalósításokat, de általában nem ez a helyzet. Generally, by the time one reaches 50 years of age, by the cultivation and practice of Krishna consciousness, one should be self-realized. One should no longer have any attraction to the object of the senses.
Általában mire 50 éves lesz az ember, addigra kell annyira megvalósítottá válnia, hogy nem akar élvezni az érzékek tárgyait. So therefore devotee is not disturbed by these things. Ezért, hogy baktát nem zavarják ezek a dolgok. He takes sannyas, he's supposed to have lost that attraction by becoming awakened his attraction to Krishna. Szanyászt vehet, mert el kellett, hogy veszítse ezt a vonzódását azáltal, hogy felébredt a vonzódás Krisnára. Otherwise old age is very difficult for most people because the desires are still there, but the facility for enjoying those desires, it's not. It's like ghost. Ghost has so many desires, but he doesn't have a body to fulfill those desires. So frustrated. Máskülönben nagyon nehéz, mert a vágyak ott vannak, de az érzékekkel az ember nem tudja megkapni az élvezetet, olyan, mint hogyha valaki szellem, ott vannak a vágyai, de nincs teste, amivel élvezhet. Otherwise old age is something very wonderful. Máskülönben az öregkor egy nagyon csodálatos dolog. One has so many realizations at that stage, which one can share with others. Olyan sok megvalósítást kap az ember ezen a szinten, amit meg tud osztani másokkal. And old age means Krishna Loka is just around the corner. És az öregkor azt jelenti, hogy Krishna Loka ott áll a sarkon. But anyway, he met one materialistic person who was suffering so much. Szóval aztán találkozott egy materialistával, aki nagyon szenvedett. What is this? His face is all full of wrinkles and he's coughing. What is this? Mi történik? Tiszta ránc, köhög, mi ez? So the servant said, Jada. Old age. Öregkor. Buddha said, but no, they didn't tell me about this. This wasn't there in the promises that were made on the television and the newspapers and the radio shows. Buddha mondta, hogy erről nekem nem beszéltek, nem ez volt az újságokban, a televízióban és a rádiósokban. They told me I could be happy forever. Azt mondták, hogy örökre boldog leszek. But then he became even more dira. És akkor még dírább lett. Became very grave. Devotee is very grave. Understanding the temporary nature of this world, the devotee is very. He's jolly. At the same time, he's grave. Vidám, de ugyanakkor komoly, mert érti az anyagi világ ideiglenes természetét. Devotee can be very, very grave, but at the same time very jolly. Bakta lehet nagyon komoly, de ugyanakkor nagyon vidám. Just like there's a famous picture of Prabhupada. You see, he's sitting. Nem egy híres kép Prabhupádról, like this. És gondolkodik. Very grave. Nagyon komoly. So when devotee saw that picture, Prabhupada, you look so unhappy in that picture. Prabhupád mondta, hogy egy bakta mondta, hogy Prabhupád olyan boldogtalannak látszol ezen a képen. Prabhupada took the picture and said, oh no, I was in ecstasy at that time. Prabhupád látta a képet és mondta, hogy jó, én extázisban voltam akkor. The devotee can be very grave, means that he's very serious, he understands the temporary nature of this world, but because he's Krishna conscious, he's very happy, so he can be grave and jolly at the same time. Komoly, mert érti az anyagi világot, de mivel Krishna tudatos, ezért tud ugyanakkor nagyon vidám is lenni. When it comes to material life, he's very grave. When it comes to spiritual life, he's very jolly. Ha az anyagi életről van szó, akkor nagyon komoly, hogyha lelki életről van szó, akkor nagyon vidám. Not the opposite like materialistic persons. Nem fordítva, mint a materialista When személy. it comes to material life, they're very jolly. When it comes to spiritual life, they're very grave. Amikor anyagi életről van szó, akkor nagyon vidámak, de hogyha a lelki életről, akkor nagyon komolyan. It's just the opposite really. Ott a fordítottja a bakta. So Buddha, he became very grave at that moment, contemplating the actual nature of material life. He just needed one more thing. Szóval Buddha nagyon komoly lett The straw to break the camel's back. Már csak egy dolog kellett, egy szalmaszál, hogy eltörje a Just needed one more little realization. Csak egy megvalósítás kellett, Push him forward to full surrender. hogy előre löki őt a teljes meghódolásig. So the old man dropped dead in front of him. Az öreg ember ott a szem előtt meghalt. What happened? Ó, mi történt? He's not moving? Nem mozog. His eyes are not full of light? A szeme nincs teli fénnyel. He's not breathing? He won't speak? Nem lélegzik, nem beszél. What's wrong with him? What's happening? Hey, mi van vele? Mi történik? So the servant said, Mritya Jara is the brother of Mritya death. És akkor mondta a szolga, hogy Jara Mrityának a halálnak a nővére. He's died. Soul has left the body. Most meghalt, és a lélek elvette a testet. This is the final experience that every conditioned soul has. Ez a végső tapasztalata minden feltételekhez kötött léleknek. Sometimes Krishna arranges these experiences for a devotee of the Lord, so the devotee will Atma-nivedanam, fully surrender to him on the spiritual path. Néha Krishna ilyen körülményeket rendezel a bakták számára, hogy teljesen meghódoljanak. Therefore there's nothing unfortunate in the life of a devotee. Ezért semmi sem szerencsétlen egy bakta életében. Even if there's some tragedy or some mishap, a devotee always sees how Krishna has some particular reason for allowing that to happen. Még ha van is valami tragédia, vagy valami rossz éri, akkor is azt gondolni, hogy Krishna
Valamilyen okból engedte, hogy ez Bring us történik. closer to his lotus feet. Hogy közelebb vigyen minket a The lótusznak. Buddha said, I don't want anything to do with this. If this is what it's all really about. So he went to the nearest tree, ashok tree. He sat into the tree, began meditating. Szóval akkor mondta, hogy én nem akarom, hogy ezzel legyen valami kapcsolata, vagy valami közöm ehhez a dologhoz. Oda ment a legközelebbi He was asokba, meditating on nirvana, and so Szóval nirvana we meditálni. should follow his example to meditate on the absolute truth. Kövessük a példáját, és mi meg meditáljuk az abszolút igazságon. But ask Krishna. De mint Krishna. So our meditation, what is our meditation? Szóval milyen mi meditáció? The name, the fame, the form, the pastimes of the Lord. Az Úr neve, kezdődése, hírneve, formája. So from this pastime we can also learn the temporary nature of this world. Szóval ebből a kezdődésből is megérthetjük az anyagi világ ideiglenes There's one other természetét. pastime I know of Lord Buddha. Van még egy kezdődés, amit ismerek az Úr múltáról. That once he had one disciple, she was a young lady, Volt egy tanítványa, aki egy fiatal a lány young volt, married woman, egy házas asszony, and her baby died. és meghalt a kisgyereke. So she went to her guru, who happened to be Lord Buddha. Elment a gurujához, aki az Úr Buddha She volt. said, Guruji, please, my baby has died. You please bring my baby back to A life. Guruji meghalt a kisgyermekem, kérlek, hozz vissza életbe. Please, you bring my baby back to life. Kérlek, keltsd életre a kisgyerekem. So Buddha said, all right, I will do so, but only if you can go to the house of someone in the village and get some mustard seeds. Mondta Buddha, hogy jó, de csak akkor, hogyha elmész valakinek a házába, a faluba, és hozol mustármagot. Mustard seeds? What does that have to do? He said, no, you go, but you can only take those mustard seeds from a house where no one has died. Mondta, hogy hozzál mustármagot, de egy olyan házból hozhatod csak, ahol senki sem halt még meg. Oh, no problem. De nem probléma. She went outside and knocked on the first door. Elkapogott az első ajtón. Can you give me some mustard seeds from my guru? He's going to bring my baby back. Adnál egy kis mustármagot a gurunak, visszafogja életre kelti majd a gyerekem. In India, everyone has so many mustards: asafoetida, cumin, mustard. Indiában mindenkinek nagyon sok van I'm not a ezen. cook. Nem vagyok egy But I szakmás. think, right, in every kitchen there's mustard seeds. Minden konyhában van mustármag. So the person said, yes, no problem, I can get you some mustard seeds. Then she remembered the instruction of a guru. Oh, she said, but you can only give the mustard seeds if nobody in this house, if you've never had anyone in your house who's died, no one in your family has ever died. És akkor mondta, hogy ja igen, eszembe jutott, hogy a guruja mondta neki, hogy csak akkor adhatod a mustármagot, hogyha még senki sem halt meg ebben a házban, a családodban. So that person stopped. Oh, sorry. My Mert father eszembe died. jutott, hogy sajnálom, az apám meghalt. Okay, she said she ran to the next house. Mutat a következő házhoz. Give me some mustard seeds. Hagyjatok mustármagot. Oh, no problem, mustard seeds. Ó, nem probléma But mustár. there's only one condition, that no one in your family has ever died. Van egy feltétel, hogy senki sem halt meg a családodban. Sorry, mother died. Sajnálom, az anyám meghalt. Mustard seeds. Mustármag. Sorry, sisters died. Sajnos a nővérem meghalt. Brothers died. Bátyám meghalt. Nephews died. Unokaöcsém meghalt. Unokatestvére Grandpa's meghalt. died. Grandpa's died. Great grandfather. Great. She suddenly realized it's not possible. Everyone in this world is subject to birth and death, so I should give up this desire. So És akkor megértette, hogy ebben a világban mindenki ki van téve a születésnek és a halálnak. Buddha was trying to teach her the temporary nature of this world. Everyone is subjected to death. Buddha meg akarta tanítani az ideiglenes természetét a világnak So one neki. should not lament that situation. One should become Szóval ne bánkodjon, Krishna conscious. inkább váljunk Krishna tudatosan. So these are some of the truths which we can draw from the life and the teachings of Lord Buddha. Szóval ez néhány igazságot levonhatunk, hogy megtanulhatunk az Úr Buddha életéből. Grantaraj Srimad Bhagavatam ki, Prabhupada ki, Lord Buddha ki, Gaur Premanandi. Shri Indradyumna Swámi. Are there any questions? Van valami kérdés? Yeah, take some questions. Azt szeretném megkérdezni, hogyha az állatölés egy ilyen kritikus dolog, akkor egy régebb időben a Brigádinak a helyzetében mi volt a helyzet, aki vadász volt, mint egy társadalmi szereplő? It was sort of a situation.
whenever that took place, I'm not exactly sure when that pastime took place. Hogy ez pont mikor volt, azban nem vagyok biztos. There's always exceptions to the general rule. Mindig vannak kivételek az általános szabályalól. Because even demons appear in Satya Yuga. De még démonok is jelentek meg a Satya Yugában. Satya Yuga was the first age, and we learned that the first demon was Hiranyaksha. Satya Yuga az elsőkor is tudjuk, hogy Hiranyaksha akkor jelent meg. Hiranyaksha did not appear in the Kali Yuga. Hiranyaksha nem a Kali Yugában jelent meg. But Hiranyaksha actually appeared in a previous age. Hiranyaksha az előző korban jelent meg. Were amikor az emberek jámbarabbak voltak. So it's not that in Satya Yuga everyone is a devotee. After all, this is the material world. Szóval nem, hogy a Satya Yugában mindenki bakta volt, végül is ez az anyagi világ. So you always have a combination of divine and demoniac. Mindig ott van a kombinációja az isteni és a démoni személyeknek. Krishna says in Bhagavad Gita there are two classes of men. There's divine men and there's demoniac. Krishna mondja a Bhagavad Gitában, hogy vannak isteni és démoni személyek. So you always have those two present. Szóval ez a kettő mindig jelen van. It's just that in other ages the balance is different, the ratio is different. There's more devotees than there are demons. Now there's more people influenced by material qualities than by spiritual qualities. Csak más az arány, az abban a korban többen voltak bakták és kevesebben démonok, most pedig többekre van hatással az anyagi energia és anyagi tulajdonságaik vannak, mint lelki tulajdonságok. So we shouldn't be surprised that in previous ages, when people were more pious, that there are pastimes where the Lord is coming to kill the demoniac and having to establish religion. Szóval csodálkozunk, hogy korábbi korokban, amikor több jámbor személy volt, még mindig eljött az Úr, hogy meglője a démonokat és megalapítsa a vallás elveit. Just like Vrindavan is a holy place, but you go to Vrindavan, you see that there are people who are engaging in nonsense. It's a holy dawn, so people are doing nonsense. Minden egy szent hely, a szent dán, és mégis vannak emberek, akik ostobaságokat csinálnak ott. So Magrari appeared in a previous age, obviously, because now we're just into Kali Yuga 5,000 years, and this Bhagavatam was written 5,000 years ago, so that's part of the Bhagavatam's past, and it's mentioned in there. So it must have been that he was an exception to the rule. Szóval Mrigári egy előző korban élt, és most itt vagyunk, és a Bhagavatamot 5000 évvel ezelőtt írták, és a Bhagavatam leírja az ő kettelését, szóval bizonyára ő egy kivétel volt a szabályon. And he received the mercy of Narada Muni. És megkapta Narada Muni kegyét. This shows the potency of a devotee like Narada Muni. Ez mutatja, hogy olyan baktának az erejét, amilyen Narada Muni. That he can deliver even the most small. Hogy még a legelesettebbet is fel tudja szabadítani. Because from a strict point of view, there was no reason that Magrari should have been delivered from his situation. Mert igazából semmi oka nem volt annak, hogy Mrigári felszabaduljon a helyzetéből. So therefore we say that the mercy of the spiritual master is causeless mercy. Ezért mondjuk, hogy a lelki tanítómester kegye indokolatlan kegy. Causeless means there's no reason that we get that mercy. It's causeless. It's only his compassion. Indokolatlan azt jelenti, hogy nincs oka annak, hogy megkapjuk az ő kegyét, és csak az ő könyörületességet. We don't have the criteria, the adhikara, to receive the mercies, the precious mercy of Guru and Krishna. But still, the causeless mercy makes it. Nincs nekünk meg az a jó, vagy az ok, amiért megkapjuk az ő kegyét, de mégis azért, mert ő indokolatlan kegyet, ezért megkapjuk azt. So, Magrari received the causeless mercy of a devotee of the Lord. Szóval Mrigári megkapta az Úr baktájának az indokolatlan kegyét. This is the potency of associating with the devotee. Ez az ereje, hogyha társulunk egy That baktával. association, in and of itself, is our only qualification for going back to God. Ez a társulás önmagában az egyetlen képesítés visszamenni Istenhez. Just like the brother of Maharaj Ambarish. Mint abban is Maharaj testvére. The brother of Maharaj Ambarish was a non-devotee. Egy abakta volt. Maharaj Ambarish was a great devotee. Ambarish Maharaj egy nagy bakta volt. Maharaj Ambarish was a great devotee. Ambarish Maharaj egy nagy bakta volt. So one day Narada Muni was traveling around the universe. Egy nap Narada Muni utazott az univerzumban. And he also desires good association. És ő is vágyik jó társulásra. So he came to the palace of Maharaj. Elment Ambarish Maharaj palotájába. Said, my dear Ambarish, you are famous as a great devotee of the Lord. Mondta, kedves Ambarish, te híres vagy, mint az Úrnak. All your senses are always engaged in the service of Radha and Krishna. Érzékeidet mindig Radha és Krishna szolgálatával foglalkoznak. Throughout the universe, please, you give me your kripa, your mercy. Híres vagy az univerzumban, kérlek, add nekem a kripád, a kegyed. But that day Maharaj Ambarish was a little morose. De aznap Ambarish Maharaj egy kicsit mogorva volt. He said, there's something wrong. Ha valami baj What could van, be wrong in your life? You are a pure devotee of the Lord. mi lehet baj a te életedben, te az Úr tiszta baktája vagy? Oh,
my brother is not a devotee. Ha nem tudod, a testvérem nem bakta. Brother's not a devotee. Maharaj Ambrish, my brother not. No, he said, a big materialist. Nem, egy nagy materialista. So Radhamani said, oh, I'll deliver, don't worry. Mondta, majd én felszabadítom, ne aggódj. I Narmadwari, Valmiki, you know, even a snake. I made a snake chant, Hare Krishna. Felszabadítottam Rigáit, Valmikit, tudok ilyen mantrát, kígyóknak elmondani. Yes, I initiated one snake, I gave him the name, Ananta Sheshadas. Kígyók is feladtam neki ezt a nevet, hogy Ananta Sheshadas. One of my best disciples. Az egyik legjobb tanítványa. Oh, I'll go see your brother. Megyek, megnézem a testvérem. So Narada Muni, he went across the valley to where Ambrish's brother was living. A Narada Muni átment a völgyön oda, ahol Ambarish testvére élt. And he came in chanting, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. The brother of Ambrish, stop that nonsense! What is it? Chanting the name of Vishnu, you rascal! Földbe így énekelt, és mondta, ó, mit csinálsz, te gazember, énekeld Vishnunak a nevét, micsoda dolog ez? When he started preaching, you have to understand, Vishnu is your Prandana, he's the Lord of your life, you have an eternal relationship. És akkor Narada Muni elkezdett rascal, get out of my house! prédikálni, hogy Vishnu a szívednek a kincse. Maharaj Ambrish's brother chased him all the way back to the palace. Ambarish Maharaj testvére pedig kihatott őt a Slammed the doors. házban. You ever come back to my house? Off with your head. Elkergette, aztán bevágta az ajtót, mondta, hogy ha még egyszer visszajössz a házamba, levágjuk a fejed. Is there some problem? Ambarish Maharaj kérdezte, volt valami probléma? Alright. Krishna, I must deliver that rascal. Krishna, fel kell szabadítanom ezt a gazember. Somehow I have to get my kripa, I have to get my mercy, just a moment's association. Valahogy kell neki adni a kegyemet, valahogy egy pillanatnyi társulást. So he got his vina back. Megfogta megint a videót. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Sailed across the valley. Demigods, their feet never touch the ground. Vitorlázott a földjén, igazából a lábai sose érintik a földet. You want to know someone's a Deva, then you look and see if their feet are touching the ground. It's not demigod. Demigods are a little bit above like that. Lehet tudni, hogy valaki egy déva, sose érintik meg a földet. So he floated across the valley into the palace of Maharaj Ambrish's brother. Így átlemegett a völgyön oda, abban ismerés. Hare Krishna! Chant Hare Krishna! You rascal! What are you doing back at my house? Mit csinálsz megint a házamban? So he began chasing Narada Muni again. Elkezdte kergetni megint Narada Muni. Narada Muni, he's faster because he can fly. Narada Muni gyorsabb, mert ő tud repülni. Flying is faster than Repülés gyorsabb, mint hogyha valaki jár. A bird isn't a plane, it's a Superman. No. Ez egy madár, egy repülő, vagy egy Superman. So Narada Muni stopped in the sky like that. Narada Muni megállt az égben. The demon was the demon just stopped in complete surprise, and Narada Muni was floating in the air. Megállt és teljesen megdöbbent, hogy Narada Muni. Just about to pounce on Narada Muni. Épp rá akart ugrani Narada Munira. Narada Muni said very calmly, he said, just remember one thing. Narada Muni csak egy dologra emlékezz. When you're at the court of Yamaraj, you ask him one question. Amikor ott leszel Yamaraj udvarában, csak egy kérdést He said, yeah, what is that question? Igen, mi ez a kérdés? I said, when you're in front of Yamaraj, you ask him, what is the value of one moment's association with the pure? Amikor ott leszel Yamaraj udvarában, kérdeznek, hogy mi az érték annak, hogyha valaki csak egy pillanatra társul egy tiszta baktával. Aztán Narada Muni eltűnt. So many years went by. Teltek az évek. 20 or 30 years, and eventually the demon became old and he died. Eltelt 20-30 év, aztán a démon megöregedett és meghalt. So who came? És akkor ki jött? Yamadutas. A Yamadutas. So many of them came. They tore his soul from the body. Sokan jöttek és kitépték a lelket. Took him to Yamaloka. És elvitték Yamalokra. Threw him down in front of Yamaraj. Ledobták Yamaraj elé. Yamaraj, he has a nice vyasa-san. Yamaraj szép Vyasa-san. He's Dev, he's demigod. Ő egy félisten. Beautiful palace, but it's sober mood because he's the judge.
De a józan a hangulat, mert ő a hírő. This sinful demon, you know, he stood up. Jött ez a bűnös démon felállt. Mercy, mercy. So Yamaraj said to Chitragupta, so open up his book of life. Yamaraj mondta Chitraguptának, hogy nyisd ki az élete könyvét. So there's two books. A két könyv van. Chitragupta said, which book? Melyik könyvet? The book of pious activities or the book of impious activities? A jámbor tettek könyvét, vagy a bűnös tettek könyvét? So, you know, Yamaraj wanted to give him the benefit of the doubt. He said, open up his book of pious activities. Akarta neki adni a kegyét, szóval mondta, hogy először a jámbor tettek könyvét is. Thick book, like you have your Chaitanya Charitamrita in Hungarian. Abban a nagy magyar Chaitanya Charitamrita. Nagy maha könyv. Kinyitottam, odalapozott az első oldalra. Blank. Üres. Turn the second page. Második oldalra. Whole big book. There was not one pious activity in the whole book. Nagy könyvben nem volt egyetlen egy jámbor tett sem. So he said to Yamaraj, nothing. Mondta Yamarajnak semmi. Yamaraj said, the other book. Mondta Yamaraj a másik könyvet. And that was a maha book. Big like this. Ilyen hatalmas könyv volt. He had to climb a ladder. Climb the ladder. He got it's way up top. 10 yojanas up in the universe. Everyone looks like ants down there. Mindenki úgy nézett ki. Haribo Yamaraj! Yamaraj, open up the book! Ilyen könyvet. Open up the book! What does it say? Mi van benne? So he opened up the first page. Chock full of sinful activities. Kinyitott az első oldalt, He's reading, slowly climbing down his ladder like this. Mászott rá a létrán. When he gets down, it takes him 5 weeks to get down to the 5 bottom. hét volt, mire leért az aljára. By that time, Yamaraj, everyone's asleep. Addigra Yamaraj. So Yamaraj said, you are a sinful rascal. I am going to punish you to the most sinful birth for millions of years. Much as you have done. A legbűnösebb születésre foglak ítélni. I pronounce you to become a... Azt mondom, hogy legyél egy... So the demon said, well, I have one question! Várjuk, van egy kérdésem. I've got a question. Wait a minute, hold on, I've got a question. Yamaraj said, we have a question. No one ever does this type of thing. So I have a question. Oh yeah. What is the value of one woman's association with a devotee? It really wasn't Pari Prashana Sevaya. It wasn't like submissive inquiry to understand the absolute truth. It just saved the service. Kérdés, hogy megértse az abszolút igazságot. Out of fear, out of mechanically, he said, what is the value of one moment's association with a devotee of the Lord? Érelemmel mechanikusan mondta ezt a kérdést. You demon, why are you asking a question like that? Yamarajnak, te démon, miért kérdezel ilyen? Why are you asking a question like Miért that? kérdezel ilyen? Because I want to. Mert akarok. Are you really serious about the question? Komoly vagy a kérdésedet illetően? I don't know, as long as I can live a little longer, yeah. Nem tudom, hogy egy kicsit tovább élhetek tőle, akkor igen. You really serious? Igazán komoly? Hey, you know, what is the... You can't answer my question, huh? Na, tudsz válaszolni a kérdésemre? So Yamaraj said, Chitragupta, answer this question. Mondta Yamaraj, Chitragupta válaszolni. Chitragupta said, my lord, Yamaraj said, this is very profound question. The answer to this question is very profound. Uram, ez egy nagyon mély kérdés. Deep significance. Nagyon-nagyon mély értelmű. I can't answer, you answer. Nagyon fontos. Én nem tudok válaszolni, So Yamaraj válaszolni. said, ooh, Krishna, this is difficult. What is the value of one of those? I think we'd better go to Yamaraj mondta, hogy hát igen, ez nagyon-nagyon nehéz ezt megválaszolni. Brahma. We have to go to Brahma and ask the Menjünk funny. először. Brahma's very intelligent. He has 4 heads. Brahma nagyon okos, aki 4 feje van. He's got 4 Csak egy heads. feje van, neki 4 Put his feje 4 van. heads together. Then I can try to answer, but let us get the real answer from Én is megpróbálhatok válaszolni, de hagyj kapjuk meg az igazi választ az Úr Brahmától.
So Yamaraj, Chitragupta, and the demon, they went to Brahmaloka. Szóval Yamaraj, Chitragupta és a démon elmentek Brahmalokára. Now Brahma's devotee, you know how devotees were always very busy, engaged in devotion. Yamaraj bakták mindig nagyon el vannak foglalva az odadó We're so busy sometimes, you know, we don't even have time to associate. Annyira elfoglaltak, hogy néha még társulni sincs idő. So Brahma, you know, is administrating the creation. Irányította a teremtést, mondta a mantrákat. Ah, Yamaraj! Haribol! Oh, take a few minutes off the creation here. Pár percet megszakítjuk a teremtést. See you. Nagyon örülök, hogy láttam. Ah, Chitragupta! Chitragupta, wow, Brahmaloka, wow. I'm down there in Yamaloka with all those demons up here in Brahmaloka, so many sages and saints, rishis. Wow, Chitraguptának nagyon tetszett, hogy ott vagyok benne mindig Yamalokán, a démonokkal, ez egy milyen használ, mennyi rishi van, meg bölcs. Chitragupta couldn't believe his good fortune. Chitragupta nem hitt rá, hogy milyen szerencsés. Wow, Brahma said, yes, come. And, who is that? Who are you? Hát te ki vagy? Demon! Well, you get out of here, you demon! Tűnj innen, te démon. So Yamar said, no, he's with me. Yamaraj, hogy velem van. He's with you. Veled van. Yeah, I'll try to explain everything. Just, let's all sit down. Megpróbálok elmondani, csak üljünk le egy kicsit. This demon came to my abode for judging. Ez a démon eljött az én lakhelyemre, hogy The last minute I was going to curse him to take birth as a... Épp utolsó pillanatban meg akartam árkozni, hogy szülessen meg, mint egy... But he had one question. De volt egy kérdése. Interesting question, Lord Brahma. Nagyon érdekes kérdése, Úr I Brahma. would like you to answer this question. Szeretném, ha te válaszolnál erre a It's a kérdésre. bit unusual, so Brahma said, all right, demon, sit down, not too close, just sit a little. Kicsit szokatlan volt, mondta, jó, hát akkor ülj le, démon, de ne túl közel. What is your question? Mi a kérdésed? Yes, my question is, what is the value of one moment of association with my devotion? Tehát az a kérdésem, hogy mi az értéke egy pillanatnyi társulásnak egy tiszta Demon baktának. kept looking at his watch. Wow, this is great, boy, I'm getting out of this one a long Mondta, time. ó, ez nagyon jól nézte az óráját, ezt most mit megúszom. Brahma said, oh, what a wonderful question. Brahma mondta, ó, milyen csodálatos Demon kérdés. said, yes. I was thinking, and just tears started coming to his eyes. Brahmának könnyek kezdtek folyni a szeméből. He's just thinking of devotees, got an ecstatic mood at the heart of Baktákra Lord. gondolt, ilyen exotikus hangulatba került az Úr Brahma a szívében. Oh, devotees, sadhu sangha, association of devotees. He said, so many wonderful things happen as the result of associating with Olyan sok devotees. csodálatos dolog történik annak eredményeképpen, hogy valaki But baktákkal one társul. moment's association with a devotee? Egy pillanatnyi társulás? I cannot answer this question. Ezt a kérdést nem tudom megfelelően megválaszolni. Shivji, we'll go see Lord Shiva. Menjünk az Úr Shivához. We'll go see my brother, Lord Shiva. Elmenjünk a testvéremhez az Úr Shivához. We'll go see Lord Shiva. So Demon said, very good idea. Nagyon jó ötlet. So Brahma, Yamaraj, Chitragupta, and a demon. Yamaraj, Chitragupta és egy démon. Wow, Mount Kailash, Chitragupta was really thinking, this is really far out now. Wow, Brahma, look at this, wow, this is Mount Kailash, wow. A Kailash hegyen Brahmaloka is jó. Shiva, whoa, Shiva, Namo, Shiva, Namaha. Vaishnava Ita Sambhu. Shiva is actually the greatest devotee of Lord Krishna. Shiva igazából az Úr Vishnu legnagyobb baktája. He has to associate with all those ghosts and hobgoblins, etc. Társulnia kell azokkal a To keep him pure, szellemekkel. Lord Narayana has arranged that the Ganges flowing to his top knot, so he's always has the Ganga jaw. De hogy tiszta legyen, ezért elrendezte az Úr, hogy a Ganges ráfolyik a fejére. He's sitting under that big banyan tree, always meditating on Lord Mindig Shankar. ott van neki a Ganges víz, és ott ül meditálnak, Úr Sankarsvanon, hogy He's so disinterested in material life that, you know, Durga is his wife, but he doesn't even give her a house. Annyira nem érdekli az anyag élet, hogy Durga a felesége, de még egy házat sem ad neki. Durga, she's in charge basically of this whole abode here, this whole thing. Everything Durga Durga belongs to felelősség her. azért mindenért, és minden az övé. She's married to the most renounced Vaishnava, he doesn't even give her a house. De a legmondottabb Vaishnavahoz ment hozzá, aki még egy házat sem ad neki. So they all came.
Bejöttek mindannyian. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Oh, Brahma, come, make me embrace. Hribo, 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 Hribo. It's okay, don't get that one to go. And Shiva Maharaj, what kind of glass Maharaj is this? Oh, Yamaraj, come here also, Vishnu Bhakta, come. Oh, Yamaraj, gyere te is Vishnu Bhakta vagy. Chitragupta, you look completely amazed. Well, Chitragupta, nagyon nem vagy igazán. come sit down. And who are you? És te ki vagy? Demon. And demon. And so Shiva said to, why you brought this demon here? De Shiva, minek hoztátok ide ezt a démont? So Brahma said, no, it wasn't me, it was Yamaraj. Nem én voltam, Yamaraj. No, Chitragupta couldn't answer the question. Chitragupta nem tudott válaszolni. Chitragupta, Shiva said, so you have some question? There's some Krishna Katha. So Shiva mondta, van valami kérdésed? Yes, Krishna Katha. Oh, Krishna Katha. You ask the question, I will answer that as well. Akkor te kérdezzél, és én majd So all válaszolom. the eyes turned to the demon. Minden szem a démonra The szegeződik. demon said, what is the value of association with the devotee? Wow. Megismertette a kérdést. So Shiva went, oh, devotees of the sadhu sangha, sadhu sangha, sadhu shasthoy. Lavamatra sadhu sangha, sadhu siddhi hoy. Oh, so much can be gained from the association of the devotee. Most Shiva mondta, hogy olyan sokat lehet nyerni a bakták társaságában. But actually I don't have the adhikar, I don't have the qualification to fully answer. I think we should go see Lord Vishnu. De igazából nem vagyok képesített teljesen megfelelő választ adni, menjünk el az Úr And Vishnuhoz. now Chitragupta's eyes, wow! Chitragupta szemei tágvetődtek. So Shiva, Brahma, Yamaraj, Chitragupta, and the demon, they broke through the covering. This is the very top of the universe. They broke through the covering. Straight Vaikuntha. Átmentek az univerzum burkán egyenesen Vaikuntára. They went to the spiritual world. Elmentek a lelki világba. They broke the coverings, the tenfold coverings of the material universe, and they went to the spiritual world, and they were sitting at the lotus feet of Lakshmi Narayana. Áttörték a 10 burkolatát az anyagi világnak, és ott ültek Lakshmi Narayana lábánál. So Lord Narayana, he was very pleased to see everyone. Az Úr Narayana nagyon örömmel látott mindenkit. My dear Brahma, welcome to my abode. Kedves Úr, Oh, welcome to my abode. örömmel látlak a hajlékomon, Csitra. My dear demon, welcome to my abode. És kedves démon, örömmel látlak a hajlékomon. So then they're all saying, wait. Brahma says, ask the question. Shiva says, ask the question. Yamara said, ask the question. Chitragupta says, ask the question. Mondják egymásnak, hogy tedd fel a kérdést. So the demon, his hands are folded. He said, my dear Lord Narayana, please tell us, what is the value of one moment's association with the devotee? A démon így összerakta a kezét, és mondta, hogy mondd meg, kedves Úr Narayana, mi az értéke egy pillanatnyi társulásnak, egy tiszta So baktának. Lord Narayana, he closed his eyes with a slight smile. Úr Narayana becsukta a szemét, és egy He kicsit said the value of one moment's association with the devotee is that having once come to my abode, one never returns again to the material world, my dear demon. Azt mondtam, hogy az értéke annak, hogyha valaki egy pillanatra társul egy tiszta baktával, az, hogyha valaki egyszer eljön az én hajlékomra, akkor soha nem megy vissza innen az anyagi világban. Demon started going, Haribo! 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 Of course, by having got that mercy, that one moment's association with Narada Muni, whereby he asked the question which took him to Vaikuntha Loka, he became purified of all impurities by entering into the spiritual abode of the Lord.
he became a pure devotee, and he never took birth again. Ha csak attól, hogy egy pillanatra társult Nárada Munival, és ezt a kérdést feltette, eljutott a lelki világba, és megtisztult teljesen, és tiszta bakta lett, sose kellett visszajönni az anyagi világba. So this is the answer to that question. What is the value of one moment's association with the devotee? Back home, back to God. Mi az értéke, hogy egy pillanatra is társulunk egy tiszta baktával, visszamegyünk Istenhez? So that was also Mugrari's good fortune. Ez volt Mrigári jó szerencséje is. That he had a slight moment's association with devotee like Narada Muni, and again, he also, as a result, he became a great Vaishnava. Hogy egy pillanatig társulatot egy olyan baktával, mint Nárada Muni, és így egy nagy bakta lett. So that is true, that just a moment's association with the devotee, one can achieve perfection by going back to Godhead. Szóval ez igaz, hogy csak egy pillanatot társulunk egy tiszta baktával, elérhetjük azt a tökéletességet, hogy visszamegyünk Istenhez. Then what is to be achieved by the constant association of many devotees of the Lord? Akkor mit lehet elérni, hogyha állandóan társulunk az Úr sok baktájával? What one can achieve by having the constant association of so many Vaishnavas, not just the lava mantra of one devotee, but many lava mantras altogether. I think, what is a lava mantra? 1/100th of a second? So 100 lava mantras makes 1 second. Szóval mit lehet elérni, hogyha valaki sok lava mantrai társul, sok You baktával? multiply that by hundreds of thousands of millions. What about the constant association of devotees? Szóval mivel, hogyha állandóan társulunk baktákkal, How fortunate one is. milyen szerencsések lehetünk akkor. Ramanda Brahmati Kaun Bhagavan Jeev Guru Krishna Prasad Pai Bhakti Bhakti. That by the mercy of Guru and Krishna we come into the association of the devotees and we have their constant association, and just who knows what the future holds for the members of the International Society for Krishna Consciousness. A Guru és Krishna kegyéből megkapjuk a bakták társaságát, ami olyan csodálatos dolog, hogy nem lehet tudni, hogy mit tartogat a jövő a Krishna tudat nemzetközi szervezetének a tagjai számára. If a moment's association for the brother of Maharaj Ambarish, who was a demon, with Narada Muni, look what he achieved. Imagine what you will achieve if you stick to this process of Krishna consciousness, the Sankirtan movement, the congregational glorification of the Lord, what the future holds for you in your devotional life. Szóval, hogyha ez volt a hatása annak, hogy Ambarish Maharaj testvére egy pillanatra társult Nárada Munival, akkor csak képzeljétek, hogy mit tartogat számotokra a jövő, hogyha itt maradtok a Krishna tudatban, követitek a folyamatot és csináljátok ezt a Sankirtan mozgalmat. It's certainly possible that within a very short time we'll all be back home, back together. Kétségtelenül lehetséges, hogy nagyon rövid időn belül mindannyian vissza fogunk menni Istenhez. Katra Srimad Bhagavatam ki, Prabhupada ki, Nayanitai Vidai Garanga ki, Radhesham ki, Prabhupada ki, Radha Muni ki, Harinam Sankirtanya ki. Gaur Premanande! The Harinam leaves at 11. The Harinam is leaving at 11. 11-kor indul a Harinam. And there's